Na de! Na de! Na de! Na de! Nők adományoznak együtt, felkiáltó jellel a végén. Amikor először hallottam a női körről, női adományozói körről, bennem meg kell mondjam őszintén, hogy hitetlenkedés volt. Hogy gyökerek és szárnyakban megint kitalált valamit. Az angol száz országokban ez egy elképesztően népszerű adományozói forma, a Giving Circle, vagyis az adományozói kör. És nekünk van egy női programunk az alapítványon belül, és úgy gondoltuk, hogy ha már szeretnénk valami izgalmasat csinálni, akkor az lehetne egy női adományozói kör. Ez a helyszín, ahol most vagyunk, a Közkincskönyvtár, egy csoda. Ismeretlen emberek összegyűlnek egy nagy nappaliban, ahol rengeteg könyv van, és ezek az ismeretlen emberek értelmes beszélgetést folytatnak. És hát ez önmagában egy adomány, hogy találkozunk valakikkel, és nem fontos, hogy honnan jött el, és tudunk kapcsolódni. A női szénában Magyarországon vannak nagyon jó ötletek, vannak rendkívül jó megvalósító emberek, kezdeményezések, projektek, de egyszerűen nincsen forrás ezeknek a megvalósítására. Olyan hölgyek jelentkezését vártuk, akik havi szinten minimum 11 000 forinttal hozzá tudnak járulni a kör működéséhez. Ebből a közös kasszából ezek a nők, akik részt vesznek, közösen döntik el, hogy milyen magyarországi női kezdeményezésnek ajánlják fel az általuk összegyűjtött összeget. Végigvesszük a női létet, akkor a magyar ABC összes betűjével el tudunk mondani olyan problémahalmazokat, amik a jelen pillanatban élnek attól, mondjuk az alávetettségtől Z-ig, a zaklatásig. Minden betűre jut valami fogalom, amin hát bőven van mit dolgoznunk. Ezek a nők, akik itt összegyűlnek hónapról hónapra, azért választották az adományozást, mert ők nem feltétlenül látják magukat aktivistaként, viszont szeretnének valamit tenni annak érdekében, hogy a férfi-női egyensúly, egyenlőség végre megvalósuljon, és ne csak beszéljünk róla. Hihetetlenül fontosnak érzem, hogy minél inkább szélesítsük azt a palettát, ahogy tudunk adományozni, hogy nagyobbítsuk azt a tortát, és ne csak egy ilyen internetes gombnyomásról szóljon az adományozás, hanem közösségekről, meg kapcsolatokról, mert oda-vissza azt tesz bennünket gazdagabbá, és szerintem nagyon nagy szükségünk van a közösségek adta inspirációkra. Megfogalmazódott bennem az, hogy így szeretnék tenni másokért. Az, hogy nekem tényleg megadatott az a lehetőség, hogy egyetemre járhattam, hogy tovább tanulhattam. Én ügyvédként dolgozom, a társadalomnak egy olyan részében, ahol már megvan az a lehetőségem, hogy mondjuk segítsek azoknak, akiknek valamiért ez nem adatott meg. És ezt kicsit már ilyen kötelezettségemnek is érzem. Egy adományozói körnek az első szabálya az az, hogy a résztvevők érezzék jól magukat. Úgyhogy nagyon nagy hangsúlyt fektettünk az ismerkedésre. Ebben a 3 alkalomban nem csak egymással ismerkedtünk, de a magyar nők helyzetével is. Ehhez egy szakértő segítségét kértük, aki tartott nekünk egy előadást ebben a témában. Amit még kiemelnék, az a demokratikus alapok. Alkalomról alkalomra közösen döntjük el azt, hogy hogyan menjünk tovább. Most vagyunk túl az ilyen bemutatkozó körökön, most már így fogalmazódik meg bennünk egy irány, és a mai alkalom a körfolyamaton belül egy ilyen kulcs, egy fordulópont lesz, amikor már tényleg elindulunk egy cél irányában. Amikor így hallott erről a lehetőségről, akkor így milyen érzés volt, meg mi hívta ide.
mert szerintem ezeket az érzéseket fontos tudatosítani, mert ezzel fogjuk tudni a számunkra legjobb irányt, meg azt a csoportot, vagy több csoportot meghatározni, ami igazából ennek az egésznek az értelme. Tervezünk nyitott alkalmat, amikor lehetőség lesz külsősöknek becsatlakozni hozzánk, de alapvetően zárt, mert szerettük volna, hogyha egy bizalmi légkör alakul ki a csoportban. Ha arról van szó, akkor akár mélyebb dolgokat is meg tudunk osztani egymással. Ez egy különleges közeg, ahol csak nők vagyunk, ez egy ilyen nagyon támogató, meg feltöltő közeg. Nem véletlen az a kifejezés, hogy sisterhood, nővériség. Ez is egy kicsit a fonó. Lejövünk a fonóba, és most a világ mást követel meg, mint akkor, és ez szerintem elképesztően csodálatos, hogy ezt nem tudják kiölni belőlünk, az összefogást, az, hogy számíthatunk egymásra, az, hogy egymás szemébe tudunk nézni, és ki tudjuk olvasni azt, hogy nem vagyunk egyedül.